A Nyírség Könyvtár Alapítvány és a Nyírségi Fiatalokért Alapítvány közösen rendezett éjszakai programot az Ungvár sétányi székhelyükön. A könyvtár az éjszakában elnevezésű rendezvénnyel azt mutatták meg, hogy a polcok között el lehet tölteni hasznosan az időt minden korosztálynak a könyvtári nyitvatartási idő után is. A könyvtári funkciók a 21. században már jelentősen kibővültek, hiszen egy könyvtárban nem csak könyvek halmaza található meg, hanem olyan rendezvényeket és programokat is igyekszünk tartani, amely a közművelődéshez, illetve a szabadidő hasznos eltöltéséhez is hozzájárul, és olyan plusz információkra tegyenek szert emberek, előadások, kiállítások keretében, amelyek ezeket a funkciókat csak bővítik, illetve propagálják. A résztvevők kora este a Józsaváros különböző pontjain elhelyezhették kedvenc idézeteiket, majd megnyitották az afrikai művészeti kiállítást. Előadást hallgathattak zenélő könyvek címmel, majd amatőr költők, írók is bemutatkozhattak a közönségnek. Az éjszaka során volt kreatív műhely, ahol könyvjelzőket készítettek, irodalmi cserebere, selfie készítés a kedvenc könyvvel, és a program kapcsán ingyenes volt a könyvtári beiratkozás. A Nyírségi Könyvtár Alapítvány egy világméretű játék helyszíne is lett, ahol elhelyeztek egy nemzetközi geoládát. A könyvformájú ládát GPS koordináták alapján lehet megtalálni, és egy online felület is tartozik hozzá.